Sziasztok, itt van ez az E46, ami javítottam a hátsó sárvédőt. Most fog kapni egy polírt, mert hát azért, ha belenéztek, azért elég retymákos a dukkója. Egy két lépcsős ilyen állagmegóvó polírozást kértek, ahhoz ki van ragasztva, és lassan elkezdem. Ezeken például régi beszívódás, belecsetelés. Ezen a jó Isten se segít, sajnos nem a polír. Ezzel az újrafényezés segítene. Haladok, de hát nagyon gatya az a fényezés. Erre azért nagyobb energiát kéne ráfektetni, mint ahogy ezt megrendelték, de hát ebből ez lesz. Ebben rámentem három lépcsővel, érte csak kettővel, mert még nem fényesítettem le, ugyanolyan szar volt, mint a túloldalt. Ez meg csak egy. Ez csak egy lépcső. Azért látszik a különbség. Le van forgógépezve, és most Accenterre fogok átmenni rajta még egy utolsó lépcsőbe. Ez ki lett nagyolva, hol médium, hol vágó, hol durva pasztával. És most szépen rá fogok menni Accenteressel, fényesítővel, hologrammentesítővel. És ennyi egy ilyen átlag, közepes polír. Itt azért egész szép lett ez a agyongyötört E46-os motorház. Nem néz ki rosszul. Azért ebből az öreg megfáradt fényezésből egész szépet hozott ki, de hát itt a nézzétek, meg itt a előző elfújás, itt bénán elfújva, hát azért vannak bajok. Azért ez a két lépcső se olyan rossz, lehetne ezen masszírozni nyilván jobban, de most csak ez volt itt a megrendelés, de ahhoz képest, hogy csak egy lépcső meg egy fényesítés, ahhoz képest nem olyan rossz. Na és a On Systemnek a pasztajával csináltam a nagyobb, szarabb részeket heavyvel, ez a kék kupakos heavy, ez is heavy, ez egy médiumabb, ez egy vékonyabb, a piros kupakos, ezzel políroztam az autónak a többi részét, és a fájnyával hologrammentesítettem le, nagyon jó cuccos. Hát nézzétek meg ennek a régi autónak milyen lett a fénye, így úgy, hogy nem egy ultrafényezés volt rajta, szerintem tök szép lett, úgy, hogy csak gyakorlatilag két lépcsőben van visszacsiszolás nélkül. Megurul a fekete lowrider, megcsillan az öven a dollárjel. Nem veszel belőle, csak hozzátesz, a végén így is úgy is rossz lány lesz. Megurul a fekete lowrider, megcsillan az öven a dollárjel.